Feltárás! Mamut maradványokat találtak Nógrád megyében. A leletekre egy ásatás során bukkantak a régészek. Azt mondják, több ezer éves csontokat találtak, melyek még a jégkorszakból származnak. Becsengettek, véget ért a nyári vakáció, megkezdődött a tanítás az iskolákban. Bátony terenyén 1327 diák vette hátára az iskolatáskát. Médiakupa. Újra közismert személyiségek látogattak Maconkára, hogy összemérjék horgásztudásukat. A rangos eseményen részt vett Erdei Zsolt, Straub Dezső és Balázs Fecó is. Ez a Híradó. Köszöntöm Önöket! Ritkaságnak számító jégkorszaki mamutleletek és egy késő részkori település nyomai is előkerültek a Nógrád megyei Szurdokpüspöki közelében zajló régészeti feltárás során, amelyet a 21-es számú főút négysávosra való bővítése miatt végeznek. Az ásatás alkalmával három mamut csontjaira bukkantak a kutatók, ezek a leletek több mint 15 ezer évesek. A régészek azt mondják, hogy még az ősemberek gyűjtötték ide az állatok maradványait, valószínűleg egy hús tárolására szolgáló gödörben. Korábban egyébként találtak már mamutcsontokat Nógrád megyében, Magyarországon pedig mintegy 400 lelőhelyre bukkantak eddig a szakemberek. Az állati maradványok mellett egyébként egy részkori települést is feltártak a régészek Szurdokpüspöki közelében. Különféle építmények és ékszerek is előkerültek. Szeptember 1-én véget ért a 2,5 hónapos nyári vakáció, és reggel megkezdődött a tanítás az iskolákban. Elindult a 2014-2015-ös tanév. Bátony terenyén 1327 diák vette hátára az iskolatáskát. A Bartókban 368-an, a Kossuthban 320-an, a II. János Pál pápa katolikus iskolában 249-en, a Váci Mihály gimnáziumban 105-en, míg a Fáiban 285-en ültek be az iskolapadba. Újra iskolapadba ültek a diákok Bátony terenyén. Elkezdődött a 2014-2015-ös tanév, melyet városi ünnepség keretében nyitottak meg a Kossuth iskolában. Az eseményen elbúcsúztatták a térségi iskola nyugdíjba vonuló korábbi vezetőjét, Jászai Nagy Istvánt, majd bemutatták az új igazgatót, Kisné Nagy Dorottyát, aki a rendezvényen sikeres tanévet kívánt a gyerekeknek. Ez a sikeres tanév, ez tanulmányi sikerekben is igaz legyen, és sok-sok örömteli percekben is igaz legyen, hogy élvezzék a diák életet mindenféleképpen, mert ők még nem felnőttek, és ők igazi diákok legyenek a gyermekévek minden egyes boldog pillanatával. A tanévnyitó ünnepségen részt vett mások mellett Csang Csaba, tankerületi igazgató, Molnár Józsefné, tanügyi igazgatási referens, és Nagymajdó József polgármester is, aki szintén sikeres tanévet kívánt a diákoknak. Továbbá arra kérte őket, hogy törekedjenek a jobb eredmények elérésére, és lehetőség szerint minél kevesebbet hiányozzanak az órákról. Bátony terenye első embere kiemelte továbbá, hogy a város vezetése mindent megtesz annak érdekében, hogy a gyerekek minél komfortosabb iskolába járhassanak. A Kossuth iskola pontosan ezért új kerítéseket kap a későbbiekben, és új járdát is építenek az intézmény és a buszmegálló között, mely hamarosan elkészül. Nagymajdon József hangsúlyozta, a későbbiekben modern játszótérrel is gazdagodik az iskola, és parkosítanak is. Zöld növények, tuják, bokrok színesítik majd az intézmény udvarát, köszönhetően egy korábbi sikeres pályázatnak. A város vezetőjének beszéde után az iskola tanulói mondtak verset, majd letették az ilyenkor szokásos esküjüket az első osztályosok. A rendezvény a szózattal zárult. Szeptember 1-én 1327 diák vette hátára az iskolatáskát Bátony terenyén. A Bartókban 368-an, a Kossuthban 320-an, a II. János Pál pápa katolikus iskolában 249-en, a Váci Mihály gimnáziumban 105-en, míg a Fáiban 285-en ültek be az iskolapadba. Szeptembertől újabb 5-12 ezer forinttal emelkedik a pedagógusok bére. A pályakezdők így 165 ezeret vihetnek haza, a legidősebb kollégák pedig akár bruttó 300 ezer forint felett is kereshetnek a következő tanévben. Az alapfizetések mellett ismét nőnek a pótlékok is, írja a Magyar Nemzet.
A lap írása szerint a pedagógus előmeneteli rendszert szabályozó kormányrendelet alapján ősztől az illetmény alap, vagyis a pályakezdő gyakornokok alapfizetése középfokú végzettség esetében bruttó 120.683, főiskolai diplomával 165.749 forint, egyetemi végzettséggel pedig 185.294 forint lesz. Testületi ülés volt augusztus 27-én Bátony terenyén. A képviselők ezúttal is fontos kérdésekben döntöttek. Szó volt többek között helyi katasztrófavédelmi őrs létesítéséről, pályázat benyújtásáról, önkormányzati bérlakások értékesítéséről és a választási bizottság tagjairól is. A testületi ülést honlapunkon, a bttv.hu-n teljes egészségben megtekinthetik. Kilencvenedik születésnapján köszöntötte a bátonyterenyei Meszes Lajost, Nagymajdon József polgármester és Bognár Ferenc képviselő augusztus 28-án. A jeles esemény alkalmából a város vezetője virággal kedveskedett Lajos bácsinak, aki egyúttal átvehette a település első emberétől Orbán Viktor miniszterelnök üdvözlő oklevelét is. A Kisterenyei idősek otthonában látogatta meg Meszes Lajost, Nagymajdon József polgármester és Bognár Ferenc képviselő. Lajos bácsi most ünnepelte a 90. születésnapját. A jeles alkalomból virágot és egy a miniszterelnök kézjegyével is ellátott emléklapot vehetett át. A születésnapon családja is jelen volt, tőlük tortát és pezsgőt kapott. Meszes Lajos 1924. augusztus 28-án született Dorogon. Felesége haláláig Esztergomban élt. A helyi marógépgyárban dolgozott, majd hosszú ideig NB1-es focistaként folytatta pályafutását, melyről 3 könyvet is írt. 1999-ben költözött Bátonyterenyére, pontosabban a Forrás utcába. Egy fia, 2 unokája, illetve 2 dédunokája van. Családjától tudjuk, hogy a szépkorú férfi nagyon sokáig jó egészségi állapotnak örvendett, majd sajnálatos módon a közelmúltban combnyaktörést szenvedett, ezután már nem tudták biztosítani számára az egésznapos felügyeletet, így a Kisterenyei idősek otthonába került. Nagyon örülünk, hogy itt jó helyen van, meg tudjuk őt gyakran látogatni, jól érzi magát, és odafigyelnek, hogy egészségileg is a lehető legtöbbet tudják még a korához képest kihozni belőle. Utcabárra invitálta szavazóit augusztus 30-án a baloldali összefogás Bátonyterenyéért. A Liget úton megtartott rendezvényen fellépett többek között Sőregi Ibolya, Pusztai Ernő, játékot osztottak a gyerekeknek, illetve bemutatták a jelöltjeiket is. Azért rendeztük ezt, hogy egy helyen, egyszerre sokan tudjunk együtt lenni. Tudjunk együtt beszélgetni, tudjanak egymással szórakozni, örüljenek egymásnak. És szerintem ezt minden évben meg kell csinálni, nem 4 évenként, minden évben. Szeretném, ha így lenne. Névadó ünnepséggel egybekötött falunapot tartottak a napokban Rákóczi bányán. Az eseményen volt tánc és harcművészeti bemutató, operett, sőt Varga Viktor énekes is színpadra lépett. Nagyon jó hangulatban telt délelőtt volt, szintén hagyomány, hogy minden évben névadó ünnepséget tartunk az újszülött gyermekek számára ezen a napon, hogy ezzel is ünnepélyessé tegyük ezt az aktust. Az idén 5 gyermek névadója volt. Hát ahogy számolunk, jövőre ennél egy kicsit nagyobb létszám lesz, hála Istennek. Tehát nem néptelenedik el a településünk, nem vándorolnak el innen a fiatalok, hanem inkább ide költöznek, és itt próbálnak új életet kezdeni, illetőleg hosszabb távra tervezik az itt létünket. Túl vagyunk egy táncművészeti bemutatón, túl vagyunk egy harcművészeti bemutatón. Várjuk még a pirinyi férfi kórust, illetőleg ugye jön a Fővárosi Operett Színház művésztársulatából egy 4-5 fős fellépő garda, akik egy óra hosszás operett műsort fognak adni. Aztán egy nyilvános televízió felvétel lesz, egy retro diszkó, ami a Muzsika TV-nek a külsős produkciója lesz. 10 órától, ez 2 óra hosszás, 10 órától pedig Varga Viktor előadó művész fogja szórakoztatni a közönséget. A falunap, ez úgy gondoljuk, hogy egy családi ünnep. Egy ilyen kis település, hogyha az emberek jól megértik egymást és jó viszonyban vannak egymással, tulajdonképpen mondhatjuk azt, hogy egy nagy család. Hál' Istennek, én úgy gondolom, hogy a településünkön is ez jó részt így van. Természetesen
mindenhol van olyan, akinek nem biztos, hogy tetszenek a többség gondolatai, vagy nem biztos, hogy a többség elképzelésével egyetért. De úgy gondolom, hogy itt minden évben jó hangulatú falunapot sikerült összehoznunk. A anyagi lehetőségeink azért bekorlátoznak bennünket, tehát olyan nagyon-nagyon nagy szuperprodukciókat nem tudunk idehozni, de igyekszünk mindig, és hál' Istennek van olyan kapcsolati rendszerünk, hogy minden évben sikerült még eddig jó színvonalas műsort összeállítani. Összeütközött két személygépjármű szeptember 2-án a 23-as főút Nógrád megyei szakaszán, a 2-es és 3-as kilométer szelvények között, a Maconkai víztározó irányába vezető elágazónál. A balesetben az egyik autó sofőrje megsérült és beszorult járművébe. Őt a helyszínre érkező salgótarjáni hivatásos tűzoltók szabadították ki feszítővágó berendezés segítségével, majd a mentőszolgálat munkatársainak átadták. A tűzoltók ezzel párhuzamosan áramtalanították a két balesetes gépjárművet. A műszaki mentés és a helyszínelés idején félpályás útzár volt érvényben az érintett útszakaszon. Fejlesztik a kormányablakokat Nógrád megyében. Jövő év őszéig mind a hat járási központban már új típusú, az állampolgárok ügyintézését megkönnyítő kormányablak fog működni. Erről dr. Kovács Zoltán közigazgatási államtitkár beszélt Salgótarjánban. Az államtitkár dr. Lázár János miniszterelnökséget vezető minisztertársaságában a kormányhivatalok munkájáról tájékozódó országos körút keretében érkezett a Nógrád megyei kormányhivatalba. A tanácskozáson Lázár János a kormány elkövetkező évekre tervezett, a közigazgatást érintő egyéb fejlesztéseiről is tájékoztatta vendéglátóit, miközben a megyei kormányhivatalban és a járási hivatalokban zajló munka megyei sajátosságairól érdeklődött. A két politikust, dr. Szabó Sándor kormány megbízott, dr. Kalocsai Péter főigazgató és a megye hat járásának hivatalvezetői fogadták. 25 órás tekeversenyt rendeztek Bátony terenyén. A résztvevők tehát több mint egy napon át küzdöttek egymással a legjobbaknak járó díjakért. Természetesen voltak helyi indulók, de olyanok is, akik Nyíregyházáról, Tiszakécskéről, vagy éppen Fülekről érkeztek a mostani megmérettetésre. A résztvevők között voltak profi játékosok, de olyanok is, akik csak most tekéztek először. A szervezők azt mondják, a Várossá nyilvánítás 25. évfordulója miatt rendezték meg ezt az eseményt, illetve azért, hogy minél többen megismerjék a sportág szépségeit. Magának a rendezvénynek a lényeg az lett volna, hogy mozgassuk meg itt a tekeszerető közönséget, ami úgy gondolom, hogy elég jól sikerült. Összességében 100 résztvevő dobott ezen a versenyen. Nem is annyira az eredmény volt a fontos ebben a versenyben, hanem az, hogy egy folyamatos sportolási tevékenységet végezzünk. Viszont a végén egy nagyon kellemes meglepetés is született, vagy kevésbé meglepetés, hogy Sáfár Zoltán játékosunk 603 fás nagyszerű teljesítménnyel megnyerte ezt a vetélkedést. Emellett ugye el kell mondanunk, hogy jó volt nekünk ez olyan szempontból, egy kis erőfölmérés volt, vagy tesztelése annak, hogy hol is tartunk a felkészülésben. Azt látjuk, hogy egy-két gyengébb teljesítmény mellett az viszonylag azért több jó teljesítmény is született. Újra médiakupa volt Maconkán. Idén immáron 10. alkalommal érkeztek a víztározóra közismert személyiségek, hogy összemérjék horgásztudásukat, illetve kikapcsolódjanak és jól érezzék magukat. A 2014-es rendezvényen részt vett többek között Erdei Zsolt, Szívós Márton, Balázs Fecó és Traub Dezső is. A horgászok egyébként nagyon jól szerepeltek a mostani versenyen, közel 1 tonna halat fogtak. A médiakupán partra kerültek koi pontyok, tokok, sőt óriási méretű pontyok is. Rövid fárasztás és már szágban is a gyönyörű koi ponty. Erdei Zsolt büszkén mutatta a meseszép narancssárga színű halat operatőrünknek. Ilyen és ehhez hasonló szép fogásokból az idei médiakupán sem volt hiány. A rangos verseny természetesen most is Maconkán rendezték meg, ez volt a jubileumi 10. alkalom. A főszervező azt mondta híradónknak, idén is jó hangulatban telt a verseny, melyet most is 2 céllal rendeztek meg. Az egyik az nagyon profán megközelítés, jól érezzük magunkat. Mindnyáján elég feszített munkakörbe dolgozunk, egész héten hol filmet gyártunk, a rádiósok műsorokat készítenek, az újságírók tudósítanak.
bennülnek az irodába, az írógép előtt, a számítógép előtt, és készítik az információkat az emberek számára. A másik pedig az a cél, hogy bebizonyítsuk az embereknek, hogyha kijönnek a tópartra, leülnek, fognak egy horgászbotot, vagy esetleg csak elkísérik párjukat, akkor felfedezhetik mindazt a csodát, amit Magyarországon van. Azt, hogy Maconkát az 5 év alatt nagyon sokan megismerték, az köszönhető ennek a versenynek is egy picikét, hiszen bemutattuk azt, hogy itt Palócföldön milyen csodálatos helyszínek vannak ahhoz, hogy egy család ide eljöjjön, a gyerek ne a számítógép előtt üljön, ne SMS-ezzen, ne a Facebookon logjon, hanem jöjjön ki, és érezze jól magát a természetben. A másik üzenete pedig az, hogy ahhoz, hogy jól érezzük magunkat, ahhoz nem kell telefognunk úgy a zsákot, hogy azt elvigyük, és otthon elfecséreljük mindazt, amit fogtunk. Ha szükségünk van 2 kiló halra, azt vigyük el, fogyasztuk el, mert a hal nagyon egészséges. De egyébként a nagy halakat fogjuk meg, fotózzuk le és dobjuk vissza. Ezt az angol úgy mondja, hogy catch and release, fogd meg és dob vissza, nem kell ez neked. Fogja ki más is, élvezze azt az örömöt, ami a kifogását a halnak jelenti. Mi ezt képviseljük, az ide látogató kollégák, színészek, újságírók ezt képviselik. Mi pont annyit fogunk a bizonyos tavakon a halakból, amennyit pont elfogyasztunk, 1 centivel se többet, és ezt szeretnénk az emberekbe átültetni. Az idei versenyen részt vett többek között Bátony-Terenye város önkormányzatának csapata, a Juventus rádiósok, a magyar vízilabda válogatott tagjai, sőt a médiakupa kedvéért Balázs Fecó és Traub Dezső is újra Maconkára látogatott. Azt mondják, mindig örömmel jönnek ide horgászni. Veszem az a ritkák horgászok közé tartozom, aki itt volt mind a 10, és nagyon nagy dolog ez. Igazándiból az ember úgy egy idő után már ehhez igazítja a horgászóráját, ehhez a médiakupához, mert itt annyi jó baráttal találkozunk, hogy mindig azon dukkolunk, hogy valami most ki lesz mellettünk. Hát most itt a Juventus a srácok halálra röhögöm magam, mert nagyon édesek. Mögen mellettünk rendőrök, tehát nem ihatunk, és hát mindenféle olyan csodák történnek, és valakikkel csak itt találkozom egy évben, minden évben, úgyhogy ez nekem egy nagyon-nagyon nagy kaland, még akkor is, hogyha ez a Maconka, ami nagyon-nagyon gyakran kifog rajtam, mert egy furcsa, érdekes víz, aki érzi ezt a vizet, az nagyon-nagyon szépen tud fogni. A méhestaci az csodákat művel, de évek óta ő mindig megtalálja ennek az egész víznek a hangulatát, a stílusát. Én meg bóklászom, kísérletezem, hol egy kicsit sikeresebb, hol egy kicsit kevésbé, most éppen a kevésbé, és úgy más vizeken, ugye máshol is volt a médiakupa többször már, ott sokkal könnyebben tudom megtalálni a halakat. Ez van egy ilyen kis varázsvíz, úgyhogy mindig arra vágyok, amikor vége egy ilyen versenynek, hogy évközben el tudják jönni egyszer-kétszer, és kitapasztalni ezt a vizet az óriásaival együtt. Hát egyszer csak összejön. A legutóbbi médiakupán összesen 888 kg halat fogtak a horgászok. Partra kerültek óriási pontyok, tokok és balinok is. Első helyen végzett a BSH Maconka csapata 71 kg kifogott hallal. Második lett az Energofish Team 64 kg-mal, míg a harmadik helyen a Kunság Szesz elnevezésű csapat végzett 55 kg-mal. Megdőlt a nyurgapont rekord Maconkán. Soha nem fogtak még olyan nagyot ebből a halfajtából a víztározón, mint amekkorát Tóth Krisztián. A BSH tagja ugyanis a napokban egy 18 kg-os, 90 cm hosszú és 76 cm kerületű példányt segített a partra. De ez még nem minden. A horgász ugyanis ezt követően újabb kapitális méretű pontyokat is szágba terelt. Ezek is jócskán meghaladták a 10 kg-ot. Feltárás. Mamut maradványokat találtak Nógrád megyében. A leletekre egy ásatás során bukkantak a régészek. Azt mondják, több ezer éves csontokat találtak, melyek még a jégkorszakból származnak. Becsengettek. Véget ért a nyári vakáció. Megkezdődött a tanítás az iskolákban. Bátony-Terenyén 1327 diák vette hátára az iskolatáskát.
Médiakupa. Újra közismert személyiségek látogattak Maconkára, hogy összemérjék horgásztudásukat. A rangos eseményen részt vett Erdei Zsolt, Straub Dezső és Balázs Fecó is. Ez volt a Híradó, viszontlátásra!